Nagyon kellemes délután, szép estét kívánok Önöknek, kedves nézőink! Ez itt a KVTV, benne pedig a Presszó négy szemköz című műsorunk. Nem mondom, hogy ahogy mostanában ezt megszokhatták tőlünk, hiszen ugye visszatérünk most a régi kerékvágásba. Sajnos hivatalosan is véget ért a nyár, hivatalosan is véget ért a második Color Fesztivál előadó művészeti része, és ezáltal véget értek a fesztivál tévés közvetítések innen a Kazincbarcikai Városi Televízió stúdiójából is, no de aggodalomra semmi ok, hiszen tudják, a Color Cityben nincs megállás, zakatol tovább az élet, és természetesen nagyon érdekes és izgalmas programokkal várjuk ebben a hónapban is Önöket. Annak ellenére, hogy véget ért a fesztivál, lesznek még szabadtéri rendezvényeink is, és a fesztivál augusztus 30-án csak az előadó művészeti területen ért véget, hiszen szeptember 30-áig nagyon sok képzőművészeti programelemmel találkozhatnak még itt Kazincbarcika területén, a színes festésekről nem is beszélve. Na de nézzük, hogy mik ezek a képzőművészeti elemek. Én azt gondolom, hogy érdemes nyakukba venniük a következő napokban, a következő hetekben a várost, és megkeresni azokat a szobrokat, amelyeket egy kicsit a további időszakban is tovább álmodunk majd, felöltöztetünk, új környezetbe helyezünk. Augusztus 19-én és 20-án volt egy nagy sikerű programunk, ez pedig a tematikus szobortúra volt, ahol egy kis vonat segítségével és Somodi Hornyák Szilárd képzőművész barátunkkal nyakukba vehették az egész várost, és megtekinthették egy kis történettel körítve a város valamennyi szobrát. No most ezek közül a szobrok közül néhányat kiválasztunk, és szeptember 30-áig egy kicsit új köntösbe öltöztetjük őket. De nem csak a szobrokat, hanem tulajdonképpen a kirakatokat is megtöltjük élettel. Főként a belváros területén, ugyanis az elmúlt időszakban, ha csak rövid időre is, de volt néhány kiürült kirakat, és azt gondoltuk, hogy töltsük meg egy kicsit tartalommal, és most ezekbe a kirakatokba hulladék művészeti alkotások közül jó néhány bekerült, illetve biztosan emlékeznek arra a projektünkre, amely augusztus 23-án zajlott a Kazincbarcikai Sportközpont területén, az Ökodizájn pályázat esti divat bemutatója. Egy nagyon érdekes történet, hiszen amikor tavaly elkezdődött a Color Fesztivál, úgy gondoltuk, hogy az egész rendezvény sorozat az újrahasznosításról kell, hogy szóljon. Minden évben más-más anyag köré épül ez az újrahasznosítás. A tavalyi esztendő a műanyagról szólt, ebben az esztendőben pedig a fém köré csoportosítottunk mindent. A fém köré csoportosítottuk többek között Völgyesi Gabit is, a Unique énekesnőjét, akit felkértünk arra, hogy ennek a kampánynak, ennek a pályázatnak legyen a reklámarca. Különböző fém hulladékból kellett a pályázóknak ruhákat elkészíteni, és a legjobb ruhát az eredmény hirdetésen és az esti divat bemutatón Völgyesi Gabi mutatta be. No, ez készült tehát fém hulladékból, de nem csak ezek, hanem olyan képzőművészek alkotások, amelyek most már, hogy új színt kaptak és lelettek fújva, talán Önök sem gondolnák, hogy mondjuk sörös kupakokból, sörös palackokból készültek. No ezért érdemes elindulniuk a belvárosba és megkeresni ezeket az alkotásokat az eddig üres kirakatokban. És hogyha már a belvárosban sétálnak, akkor mindenképpen térjenek be a jövő hét közepétől a kis galériába is, ahol Nézd, ez is fém címmel, fémékszerekből nyílik majd kiállítás, illetve egy nagy sikerű akcióba kezdtünk, szintén a tavalyi évben, ami úgy gondoltuk, hogy folytatásra érdemes, magyarországi rekordot állítottunk föl. Természetesen minden a színek közé csoportosult, és erre összpontosítottunk. A tavalyi esztendőben a város legszínesebb kötött sáját készítettük el. Ebben az évben úgy gondoltunk, hogy maradunk egy kicsit a kézműveskedésnél szintén, de más technikával dolgozunk, mégpedig a suba technikával. Na a lényeg pedig az, hogy egy 60 kisebb darabból álló suba szőnyeget fogunk elkészíteni önkéntesek, városlakók segítségével. Ez a folyamat már javában zajlik a művelődési központban, várjuk Önöket is nagyon sok szeretettel. Aki tudja, hogy mi az a suba technika, azokat azért, akik még most szeretnének vele megismerkedni, azokat pedig természetesen ezért. Nagyon egyszerű a technika, kapnak tőlünk csirkehálót, kapnak hozzávaló színes anyagokat, és ezzel a technikával, amit körülbelül 10 másodperc alatt lehet elsajátítani, elkészíthetjük ezeket a szőnyegeket, amiből aztán csodát fogunk varázsolni, és a terveink szerint szeptember 26-án fogjuk átadni, és akkor fogják hivatalosan is regisztrálni, hogy mindebből magyarországi rekord lett. Várjuk tehát valamennyi önkéntes érdeklődőnket a művelődési központba. És természetesen nem csak fesztivál volt ebben az esztendőben, hanem tudják Önök is nagyon jól, hogy 60 éves a város. És a város nem csak február 1-én volt 60 éves, hanem egész esztendőben. És szeptemberben is két olyan nagyszerű programot
programot ajánlunk az önök figyelmébe, ami természetesen a születésnaphoz kapcsolódik. Szeptember 20-án Herbolya ünnepel majd, szeptember 27-én pedig az új Kazinci városrész. Kicsiknek és nagyoknak egyaránt szórakoztató programokkal kedveskedünk majd. No, ennyit tehát a programokról, ennyit Kazinc Marcikáról. Most annózzunk egy picit és utazzunk vissza az időben, és térben nem kell olyan nagyon messzire mennünk, csak a szomszédos megyéig. 83 évvel ezelőtt, egészen pontosan 1931-ben megszületett Latinovics Zoltán, Kossuth és Jászai Mari díjas nagy művészünk, akinek talán a legkiemelkedőbb alkotása az Isten hozta Őrnagyúr című film, és talán most már meg is értik, hogy miért emlegetem én Heves megyét. Bizony-bizony, amikor én egészen pici voltam, és elindultunk a szüleimmel Eger irányába, édesapám Szarvaskőnél mindig megállt, mindig körbenézett, merengett egy kicsit, és mindig eszébe jutott az Isten hozta Őrnagyúr című film. Igen, hiszen ott forgatták ezt a filmet, és nem csak gyönyörű a település, hanem egy nagyszerű filmnek is helyszínt adott. Úgyhogy én azt javaslom, hogyha az időjárás engedi, és hétvégén van egy kis szabad idejük, kiránduljanak Szarvaskő környékére, és utána utazzanak át Egerbe, hiszen Egerhez is kötődik most egy évforduló. 1552-ben ugyanis, egészen pontosan 462 évvel ezelőtt a törökök 60-70 ezer fő serege megostromolta a Dobó István parancsnoksága alatt álló egri várat, és tudjuk, hogy akkor mind a hölgyek, mind az urak tökéletesen helytálltak, még nagyon sokáig ellen tudtunk állni a török támadásnak, és ebből egy nagyszerű könyv is született, aztán Gárdonyi Géza jó voltából, és utána természetesen ezt is filmre írták, ezt a kis történetet. És ami nagyon izgalmas, hogy ennek a helyszíne, viszont a filmnek a helyszíne nem Eger volt, hanem tovább kellett lépniük Pest megyéig, és Pilis Boros Jenőt kellett választani helyszínként, ahol az egri várnak a mását fel kellett építeni. Ugyanis ugye az évek, évtizedek során az egri vár köré fölépült egy gyönyörű barokk város, ami alkalmatlan volt már ahhoz, hogy a támadás helyszínét tulajdonképpen ott lejátsszák, ezért kellett Pilisboros Jenőig elutaznunk, ahol még mindig áll tulajdonképpen a második egri vár, egy kicsit romosabb állapotban, de a turisták még mindig célirányosan ellátogatnak elég gyakran erre a területre. Ennyit tehát Heves megyéről, ennyit a filmekről, ennyit a könyvekről. Én azt gondolom, hogy lesz miből csemegézniük, hogyha esetleg unalmasan szerették volna eddig tölteni az estéjüket. Ne tegyék, vegyék le valamelyik nagyszerű könyvet, vagy nézzék meg valamelyik nagyszerű filmet, és emlékezzünk egy kicsit a Heves megyében zajló eseményekről a mai napon. És természetesen szeretnénk nagyon sok boldogságot kívánni a mai nap névnaposainak, valamennyi Ádám és Dorottya nevű kedves nézőnknek. Ennyit előzetesen, most pedig nézzük, hogy milyen izgalmas és érdekes témákkal és milyen kedves vendégekkel várjuk Önöket a mai nap folyamán. Hagyományainkhoz híven idén augusztus 20-án is egy ünnepi képviselőtestületen átadtuk számos kitüntetés mellett a Kazincbarcika város díszpolgára kitüntető címet is. Itt lesz velem hamarosan a stúdióban ennek a címnek a legújabb boldog tulajdonosa. És egy rendkívüli esemény történt, ugyanis alapos előkészítést követően stratégiai megállapodást kötött a kínai Vanhua csoport tulajdonában lévő Borsodkem ZRT és Kazincbarcika város önkormányzata szeptember 5-én, múlt héten pénteken. A nagy jelentőségű szerződést egy meglepetéssel tarkított ünnepélyes aláírás követte. Mindenről beszélgetek majd kedves vendégemmel, S. Varga Béla úrral, a Borsodkem ZRT HR és kommunikációs igazgatójával. Üdvözlöm, Varga úr, itt a stúdióban. Jó estét. Kívánok. Igazgató úr, utazunk egy kicsit vissza az időben, és ne csak szeptember 5-ig, hiszen egészen pontosan egy héttel ezelőtt Budapesten egy nagy horderejű bejelentést tettek. Mit akar az a mintegy 30 milliárd forintos beruházás, amivel a mai napig is tele van a sajtó? Azt reméljük, hogy ez a bejelentés egy folyamatnak az első eleme. Amikor a Vanhua 2011. január végén teljes irányítási jogot szerzett a Borsodkem fölött, akkor a mi elnökvezérigazgató úrunk, Jensen Ding úr, aki hazájában elismert tudós és üzletember, felvállalta azt a küldetést, hogy külföldi és kínai befektetőket próbál Magyarországra, azon belül is szűkebb pátriánkba vonzani. Ennek első eseménye volt a múlt hét keddi bejelentés, amikor az RZBC kínai citromsav gyártó bejelentette, hogy Európában, azon belül is Magyarországon és a Borsodkem területén kíván európai citromsav gyártó kapacitást létesíteni.
Ez volt tehát múlt héten kedden, aztán három nappal később, szeptember 5-én aláírtak egy megállapodást a társaság és Kozinc-Barcika város önkormányzata, amelyről ön úgy nyilatkozott, hogy ez egy jelentős mérföldkő lehet, mind Kozinc-Barcika város, mind a Borsodkem ZRT életében. De hogyan profitál mindebből Kozinc-Barcika és hogyan a Borsodkem? Én úgy gondolom, hogy ennek a megállapodásnak számos olyan eleme van, ami hasznos a város számára, hasznos a Borsodkem számára is. Régóta egymás mellett él a város és a társaság, ahogy említette Barcika, 65 éves az idén, míg, bocsánat, 60 éves, míg a Borsodkem a jogelőtt BVK révén 65 éves, valamilyen ok miatt korábban nem került sor ilyen megállapodás aláírására, most ezt megtettük. Ez a megállapodás egy kiszámítható helyi adópolitika révén segíti a Borsodkemet, az ipari parkokban működő vállalkozásokat és a kiemelt fejlesztési területeken működő vállalkozásokat abban, hogy nyereségesen működjenek. Emellett pedig befektetési adókedvezményeket is rögzít azoknak a leendő külföldi, reményeink szerint kínai befektetőknek a számára, akik hajlandók térségünkben új munkahelyteremtő beruházásokat létesíteni. Nagyon fontos információ a citromsavgyárral kapcsolatban, hogy ők 165 munkahely létesítését vállalták előre. Úgy gondoljuk, nem kell bizonygatnunk, hogy egy ilyen projekt nem csak a majdani üzemeltető létszámnak, hanem már a beruházás kezdetétől a kivitelezésben résztvevő minden valószínűség szerint helyi vállalkozásoknak munkahelyeket teremt, majdani adóbefizetései pedig természetesen közvetetten az egész itt élő lakosság érdekeit szolgálják. Most azt gondolom, nagyon sokan felkapták a fejüket a 165-ös szám hallatán, hiszen az rengeteg új munkahelyet jelent, de milyen szakemberek várhatják azt, hogy el tudnak helyezkedni majd a citromsavgyárban? KU elnök vezérigazgató úr, az RZBC csoport elnök vezérigazgatója és szakértő csapata most van nálunk. Pillanatnyilag a helykijelöléssel és egyéb kezdeti lépésekkel foglalkozunk. Őszintén megmondom, még nincs konkrét információnk arról, hogy milyen jellegű lesz az a létszám, amit ők igényelnek, de azt gondolom, hogy a Borsodkem szakmai összetételéhez hasonló vegyipari tevékenységről beszélünk. Ugyanakkor speciális abban a tekintetben, hogy elsősorban élelmiszeripari felhasználású, tehát a vevőik között olyan híres vásárlókat tudhatunk, mint a Coca vagy a Pepsi Cola, tehát mindenképpen egy igényes és szép üzem fog itt épülni. Természetesen a megfelelő szakembergárdát segítünk majd az RZBC számára biztosítani. Most még teljes egészében az előkészítő fázisnál tartunk, de én azt gondolom, hogy ez pillanatnyilag most még álomnak tűnik mindenki számára, de hát az álomból lesz valóság. Mikor? Így van, pillanatnyilag a környezetvédelmi engedélyeztetés zajlik, majd ezt egy tervezési fázis követi. Én nem mernék az RZBC nevében most konkrét dátumot mondani, de azt gondolom, hogy a jövő év végére már egy előre haladott stádiumba juthat el ez a projekt. Én azt gondolom, hogy a megállapodás kapcsán, amely elsősorban munkahelyteremtésről szól talán, van más egyéb olyan terület is, amely együttműködést jelenthet a társaság és a város között, és talán ami a városlakókat intenzívebben érintheti, az általános infrastruktúra fejlesztés, a kultúra és a sport területe. Meséljen egy kicsit erről részletesebben. Igen, korábban is ugye a Borsodkem a társadalmi felelősségvállalás jegyében lehetőségeihez mérten igyekezett támogatni a város sport és kulturális életét. Most ettől, hogy mindenki adjon és kapjon is ebben a megállapodásban, ettől messzebbre mentünk, és a megállapodásban a Borsodkem kötelezettséget vállalt arra, hogy a társasági adóból látványcsapatsport, illetve kulturális egyesületek támogatására fordítható adóalapjának túlnyomó részét Kozinc-Barcikára fogja juttatni. Ezen kívül van egy olyan eleme is a megállapodásnak, hogy mi a továbbiakban is szeretnénk a kínai és a magyar embereket, a kínai és a magyar kultúrát közelebb hozni egymáshoz. Legközelebb
október 6-án érkezik Magyarországra egy kínai népzenei, népművészeti csoport. A mi kedves kínai kollégáink mindig megteszik azt, hogyha fővárosban föllép egy ilyen társulat, akkor azt Kazincbarcikára is elhozzák, úgyhogy föl fognak lépni, reményeink szerint az Egressi Művelődési Otthonban, ahová szeretettel várjuk a város lakosságát is. Ennek már több éves hagyománya is van, és azt gondolom, hogy a kínai kultúra iránt mi magyarok rendkívül módon érdeklődünk, de mi a tapasztalat, mi a helyzet fordított esetben? A Kazincbarcikán élő kínai családok mennyire érdeklődnek a magyar kultúra iránt? Én azt hiszem, hogy akik közelmúltban a Color Fesztivál rendezvényein részt vettek, számos alkalommal találkozhattak kínai arcokkal. Kínai kollégáink nagyon pozitív visszajelzéseket adnak a fesztiválról, és Kazincbarcikát is szeretik. Tehát nehezen lehet őket rávenni arra, hogy adott esetben, ha itt szűkösek az albérleti lehetőségek, akkor környékbeli városokat választanak. Megszokták, szeretik ezt a települést. Ugye egy kicsit visszakanyarodunk a pénteki naphoz. Ugye ott volt egy protokoll része, volt egy hivatalos része a megállapodásnak, aztán volt egy kis meglepetés, és ez a ceremónia részét képezte, amikor felavattunk egy új szobrot. Meséljen erről, legyen kedves! Igen, az ötlet az a tavalyi évben tőlünk indult, amikor a Barcika Art vezetőivel találkoztunk, és éppen a kultúrák egymáshoz közelítése jegyében javasoltuk, hogy a Color City keretében legyen valamilyen kínai motívum, ami segít közelebb hozni a két nemzet állampolgárait, itt lévő kínai kollégáinkat és a kazincbarcikai városlakókat egymáshoz. Hát ez a nagy sárkány lett belőle, amit jó szívvel támogatott mind a Vanhoa, mind a Borsodkem. Én azt gondolom, hogy Szőke Gábor Miklós művész úr alkotása egy mindenképpen új színfolt Kazincbarcikán. Reméljük, hogy szeretni fogják a városlakók. Biztosan nagyon sokan látták a sárkányszobrot már élőben, és most viszont a ceremóniáról egy rövid kis összefoglaló következik. Én azt javaslom, hogy nézzük meg együtt, és köszönöm, hogy elfogadta meghívásunkat, és itt volt nálunk a stúdió. Reményes munkát kívánok! Köszönöm! Stratégiai együttműködést írt alá szeptember 5-én a Borsodkem ZRT és Kazincbarcika önkormányzata egy nem mindennapi ünnepség keretein belül. A tanévnyitó Color Party elnevezésű péntek délutáni eseményen a szerződés nyilvánosan Szitka Péter, Kazincbarcika polgármestere, Varga Béla a Borsodkem ZRT HR és kommunikációs igazgatója és Patrik Lu a Borsodkem ZRT elnöke írták alá a főtéren. A hosszú távú megállapodás elsődleges szempontja a Vanhoa cégcsoport magyarországi tagja a Borsodkem ZRT számára, a város kiszámítható gazdaságpolitikája és befektetés ösztönző adópolitikája. Az együttműködés előnyeit természetesen a város lakói is élvezhetik majd. A Vanhoa és a Borsodkem részéről mi mérföldkőnek tekintjük ezt a megállapodást. Azt gondoljuk, hogy ezzel mindkét aláíró fél nyer, viszont a megállapodás eredményeinek igazi haszonélvezői Kazincbarcika és a térség lakosai lesznek, hiszen a meglévő munkahelyek megőrzése mellett új munkahelyek teremtése, az itt lakók életszínvonalának emelését, az ő jólétüknek a jobbulását szolgálják. A megállapodás egyik első eredménye, hogy Kazincbarcikán létesít európai citromsavgyárat, a kínai RZBC vállalatcsoport 165 új munkahelyet teremtve ezzel városunkban. Az együttműködést egy köztéri alkotás leleplezésével koronázták meg a felek. A Kínai Sárkány című alkotás ahhoz a Szőke Gábor Miklóshoz köthető, akinek egy alkotása mára már a város jelképévé vált. Az Unicorn is az ország legszebb körforgalma versenyt is megnyerte. A színes faparipa után most egy hatalmas sárkány is beköltözött Kazincbarcikára. A 13 méter hosszú, 4 méter magas és 4 tonnás szobrot a város szívében, a főtéren helyezték el. Az elég feszített munkatempóban készült, durván 2 hónap állt a rendelkezésünkre, és gyakorlatilag olyan 6 köbméter kör is falkotja a fal részét, azon kívül pedig vasváz van benne, tehát fémváz, hegesztett fémváz van a fa mögött, és több ezer acélcsavar tartja össze az egészet. Minden fárem külön-külön le lett kezelve, úgyhogy ez egy ilyen igazán hosszú távra szánt alkotás. Ha már fasárkány, akkor legyen plusz sárkány is. A kicsiknek a Fogi Színháza művészei adták elő a méltán híres Süsü a sárkány című darabot. A majdnem egy órás színdarabon rengeteg szülő és gyermek gyűlt össze, és énekelték a jól ismert slágereket. Mind a szerelő
darabról pedig annyit érdemes tudni, hogy azt hiszem nem kell bemutatni Süsüt a sárkányt. Minden kisgyereknek, felnőttnek, az én kedvenceim közé is tartozik a Süsü, és jó barátságban vagyok ezzel a sárkánnyal, mert mint mondtam, 97 óta szinte együtt élek ezzel a kis hüllővel. A kedves egyfejű sárkány előadása közben és után is rengeteg program várta a kicsiket és nagyokat egyaránt a fültéren. A kolorjátszó sarokban papírból sárkányt, pandamacit és lampiont csináltak a gyerekek, volt, aki a kabarc is képet színezte kis ceruzával. Akinek nem volt kedve a kézműveskedéshez, az óriás társas játékokkal játszott, vagy az óriás vegyjel alkotásában vett részt. Színes plédek segítségével a Borsodkem egyik fontos anyagának, a TD-nek az alkotó elemét jelentették meg a Városháza előtti placon. Ezzel a látványos kis akcióval is a kínai-magyar együttműködés létrejöttének kedveskedtek. A nap végén igazi kínai harcművészeti bemutatót adtak elő a Középút Harcművészeti Iskola sportolói az érdeklődőknek. Itt is a sárkány volt a középpontban, hiszen a kungfu egyik alaptípusának a neve a sárkány. Ebből a küzdési formából kaptak ízelítőt a nézők. A napot stílusosan egy tai chi bemutatóval zárták a miskolci Bioharmónia Tai Chi Közhasznú Egyesület tagjai. A tai chi egy belső stílusú kínai harcművészet, amely az ellazítás alapelvét hangsúlyozza a mindennapi életben. Ez a tai chi, ez egy olyan különleges mozgásforma, hogy korra és nemre való tekintet nélkül bárki végezheti. Idősebbeknek egy ilyen kondicionáló mozgás, a fiatalabbaknak pedig egy jó kis erőnléti mozgás, mert sokkal több erőkifejtés van benne, mint ami kívülről látszik egyébként, de mindenki a saját képességének megfelelően tudja végezni a gyakorlatokat. A programok után is sokan maradtak még a főtéren, mindenki a nagy kínai sárkánnyal akart képet készíteni. A sárkány természetesen nem hagyja el helyét, a Városháza előtt fogja őrizni a lakók nyugalmát. A Borsodkem ZRT és Kazincbarcika város önkormányzata között létrejött megállapodásról a KVTV csütörtöki híradójában számolunk be bővebben este 6-kor. A híradó rövid hírek, gyorsan pörgő információk világa. Ezért fontos nekünk, hogy műsorunkkal hétről hétre feldolgozzuk a körülöttünk lévő legfontosabb eseményeket. Válassz a csatornánkat, ha pontos, megbízható tájékoztatást szeretne. Csütörtök esténként ebben a stúdióban várom Önöket a KVTV friss híreivel. Tartsanak velem! Kedves nézőink, hagyományainkhoz híven az idei augusztus 20-ai ünnepi képviselőtestületi ülésen is átadtuk számos más kitüntetés mellett a Kazincbarcika város díszpolgára címet, amelyről a rendelet szövegezése alapján a következőket kell tudni. A Kazincbarcika város díszpolgára kitüntető cím a város legnagyobb erkölcsi elismeréseként kimagasló életműért, tevékenységért annak adható, aki a város gazdasági, társadalmi, tudományos vagy művészeti életében maradandót alkotott, hozzájárulva ezzel a város fejlődéséhez, jó hírének, elismertségének növeléséhez. 2014-ben a Kazincbarcika város díszpolgára kitüntető cím boldog birtokosa, Lövei Zoltán lett a Barcika Prima Kft. Ügyvezető igazgatója. Lövei úr, üdvözlöm itt a stúdióban, és engedje meg, hogy még egyszer szívből gratuláljak. Köszönöm. Mennyire volt meglepetés ez a díj? Nagyon nagy meglepetés volt. Én kaptam egy meghívót, hogy fogok valamilyen kitüntetést kapni. És akkor kezdődött az első fokozattal, és akkor láttam már csak egy csokor virág van, én gomboltam a zakomat, állok, nem én fogok menni. Aztán mellettem ülő képviselő visszafogott. Következő fokozatok, én már megint öltöztem, visszafogott.
És mondom, engem tévedésbírtak nem fogok kapni, és mikor mondták, hogy ezt a kitüntetést én vehetem át, akkor már nem gomboltam, én azt hittem, nem kapok semmit, akkor hirtelen ugrottam. Nem, úgy nagyon meglepett, kimentem, és akkor tetszett sorolni a nacionálémat, akkor érdekes módon végigfutott rajtam, hogy mikor bejelentettem szüleimnek, hogy én nem azt a pályát szeretném befutni, amit ők szántak nekem, és láttam édesapám arcán a megdöbbenést, meg azt is, hogy eldőlt, mert tudta, hogy makacs gyerek vagyok, és nem fog tudni meggyőzni, és onnantól kezdve a felvételi, először, hogy lettem konyhafőnök, hogy lettem vezető, legelsőnkor tanítottam, beléptem a terembe, minden lejátszott, és pont akkor tetszett befejezni, mikor már odáírottam, hogy most itt állok a dobogon. Tehát lepergett az összes szakmai pályafutásom előtte. Hát előbb a szülők most milyen büszkék lennének önre. Igen. És igen. Hogyha már a méltatásról beszélgettünk, ugye az úgy kezdődött, hogy a konyha művészetéről híres Lövei Zoltán 47 éve van a pályán. Mondhatnánk azt, hogy ezt a tudományt ön az anyatejjel szívta magába, vagy hogy a vérében van, de hát ez nem igaz, hiszen megcáfolt ön is az előző mondattal, hogy a családban igazából senki nem volt, ugye, aki vendéglátóipara. Családban senki se vendéglátó, se kereskedő, de még a tágabb rokonságban sem volt. És akkor hogyan jött ez a szerelem? Én általános iskolában harmadik osztályosok voltunk, és ilyen teja délután, ez volt a neve, összeült az osztály másik osztályjal, és akkor kekszet vittünk süteményt iskolába, teját főztünk, és maradt a tanítóni mellé, és én segítettem a teját főzni, sőt felszolgálni, és mondta, hogy előbb olyan jó szakács lenne a mozgásod alapján, neki biztos volt rokon, és onnan tudta, és akkor elraktároztam azt, egy darabig nem foglalkoztam, de amikor már a hatodikos voltam, én sokat olvasok, sokat olvastam gyerekkoromban is, én mindig arról olvastam, nem magáról az ételkészítésről, hanem a szakácsatról, a vendéglátásról, akkor már televízió is volt, és akkor néztem a televízió, hogy a vendéglátós műsor volt, és aztán teljesen megerősítettem, hogy nekem ezt a szakmát kell választanom. Közel fél évszázad még kimondani is nagyon-nagyon sok, és ez alatt a 47 év alatt ön volt szakács, konyhafőnök, ügyvezető, igazgató, és azt hiszem, hogy nagyon hosszan lehetne folytatni még a sort, de melyik volt az a pozíció, melyik volt az a munka, ami a szívének legkedvesebb volt? Nem tudom, mindegyiket szerettem, mindegyik nagy kihívás volt. Én biztos kis mazohista is vagyok egy kicsit, én szeretem, hogyha engem utasítanak, vagy megbízást adnak. És én mikor díjat megkaptam, akkor így volt egy álmatlan éjszakám, és gondolkoztam, hogy kinek köszönhetem én ezt. És akkor legelőször a családom, a feleségem, hogy ezt nem lehetett volna nélküle végigvinni, gyerekeim már picikoruktól önállóak voltak. Nevelést kaptak, de nem kellett szigor, mert tudták, hogy dolgozom, és akkor ők úgy viselkedtek, ahogy kellett. Aztán ezt mondták a főnökeim, hogy ezekkel mindig ők bíztak meg, és ezt a feladatot én próbáltam legjobban ellátni. Nem tudom, a versenyeket is nagyon szerettem, tanítani az iskolába is szerettem, most is nagy élmény, hogy valaki fölhív, hogy hol dolgozik, és patinás helyeken dolgozik, és köszöni, mert ezt, amit most készített, ezt én tanítottam, vagy azt a fogást, hogy erre vigyázzatok, vagy van több olyan tanulóm, akinek már több vendéglátó egysége van, és akkor mondta, hogy megint bővültem, így ilyet építettem. Talán a legszebb a tanítás, talán az. Nagyon nehezet fogok kérdezni, de játszunk egy olyat, hogy ami legelőször az eszébe jut, azt válaszolja rá. Melyik volt az a legszebb, az a legemlékezetesebb pillanat, amely a 47 év alatt önnel történt? És szakmai téren természetesen, nem mint magánélet területén. Talán az, mikor fölvettek tanulónak. Én nagyon jó tanuló voltam, és akkor még szakmunkásképzés felvételizni kellett. És háromnapos volt a felvétel, én harmadik nap kerültem sorra, mint vidéki. Bementem, és mondta, egy társaság ült vendéglátóvállalatoknak a személyzeti vezetője, iskolaigazgató, igazgatóság is mondta, hogy legmagasabb pontszámot én értem el a három nap során, de nem tudnak fölvenni. És akkor mindenki többent, én is megdöbbentem, hogy de hát hogy nem vesznek föl, és akkor kicsi voltam, meg félénk szerény, de én megkérdeztem, de mit rontottam el? És mondta az igazgató, hogy semmit, de az alkatom miatt nagyon pici voltam, 137 centi és 35 kiló. És mondta, hogy álljak a cserépkályha mellé, és megmérte, hogy hány kockából a cserép, az hány cent, és mondta, hogy tényleg annyi vagyok, nem tudnak felvenni. És akkor mondtam, hogy jövőre próbálj, mert föl tud venni most engem ruházati eladónak, vagy cukrásznak. És én, hát nem, hát én szakács szeretnék lenni, és az a kis gyerek, hogy előttem van, hogy vitázik az igazgató úrral.
És kérdezte, kivel vagyok, mondtam, a szüleimmel, kérte, hogy menjek ki, beszéljem meg velük, hogy jó a ruházati eladó. Mondtam, hogy én kimegyek, de én szakács szeretnék lenni jövőre, jöhetek? Mondta, hogy jöhetek. És aztán eltelt egy 5 perc, jött ki az igazgató, és mondta, hogy menjek vissza, és föltette a kérdést a személyzetvezetőknek, hogy ki az a vállalat, aki engem fölvenne. És akkor a borsodi vendéglátó személyzetvezetője mondta, hogy ő engem fölvesz, de becsülje meg magam, ne hozzak rá szégyent. És aztán bármit elérek, mindig ott van előttem, amikor mondta, hogy ne hozzak rá szégyent. Bizony, és nem is hozott szégyent Lövei úr a városra, sőt, most egy modernizációs folyamat indult be, talán önöknél lehet azt mondani, hiszen a Barcika Prima Kft. Ügyvezetőjeként kapcsolódott az önök kis csapata is a Color City koncepcióhoz, és egy olyan színfoltot teremtettek most Kazincbarcika belvárosában, ami eddig még nem volt. Igen, közös beszélgetés lapján elkészült egy retro étterem és egy retro terasz. Én akkor azt hittem, hogy én még 20 éves vagyok, tehát mint csak most kezdtem a munkát, és akkor beszélgettünk a múltról, és kellett hozzá anyagot összegyűjteni, összeszedni emlékeket, régi étlapokat, régi vendéglátós tárgyakat, meg régi sztorikat, hopp, mondom, hát ezt én már átéltem, akkor hogy is van, ez akkor már én is retro vagyok, és nagyon tetszett a dolog, nagyon tetszett, és látom, hogy a vendégnek elnyerte a tetszését, egyre többen jönnek, egyre többen nézik meg a csodálatosan kialakított belső tért és külső tért, ami nagyban köszönhető a dekoratőr asszonynak, de az ételekre is kíváncsiak. Most láttuk, észleltük, hogy mi az, amit nagyon szeretnek, és mi az, ami nem volt annyira népszerű. Jövő héttől megültjük az étlapunkat, teszünk rá hasonló ételt, amit látunk, hogy kedvelnek, és ez így lesz folyamatosan, addig még nem jön az évszakváltás, és minden évszakváltásnál fogunk étlapot cserélni. Valamint tavasszal szeretném, hogy már nem sokan a teraszozásból hátra, nagyon felfuttatni, és egy nagyon nívós színvonalas terasz kialakítani, már vendéglátó szempontból nívósakat. Egyéb műsorokkal, egyéb hozzátevő kulturális eseményekkel, és minél nívósabb ételkínálattal. Most talán tökéletes bevezetése lehetett mindennek a Color Fesztivál, de mit kell tudni most, hogy véget ért a fesztivál a nyitvatartási rendjéről az étteremnek? Mi a terasszal 21 óráig voltunk nyitva, vagyunk nyitva még ezen a héten, de most már korábban sötétedik, iskola szezon beindult, szülők a gyerekekkel többet vannak otthon. Látjuk, hogy a teraszra nincs szükség, és jövő héttől csak 16 óráig leszünk nyitva, tehát ebédeltetni fogunk. Hétvégén is nyitva leszünk, fogjuk várni a vendégeket, és tavasszal, március közepétől természetesen teljes melszélességgel egy nagyon nívós, nagyon dekoratív teraszon egy nagyon magasszónú vendéglátó szolgáltatást szeretnénk nyújtani. Na de ne is dolgozzunk tovább, most jön egy kicsit a magánélet. Mit csinál a szabad idejében a konyha művészetéről híres díszpolgár? Hát szabad időmben próbálom még mindig fejleszteni tudásomat, nagyon sokat olvasok szakmai lapokat, szakmai könyveket, kollégákkal interneten, telefonon beszélgetünk. Televízió szakásműsorokat nem szeretem, borzalmas, milyen nívótlan dolgokat látunk benne. Azon kívül szeretek a kerttel foglalkozni, szeretek túrázni, kirándulni, és nincs idő mindegy a családra megint, tehát megint kicsit önző vagyok, hogy csak a saját hobbimnak, saját szórakozásomnak szeretek élni. Mesélt a beszélgetésünk közepén körülbelül, hogy voltak álmatlan éjszakái, vagy legalábbis egy mindenképpen, amikor megkapta ezt a címet, és arra gondolt, hogy minek köszönhető mindez. A cím most már az ön birtokában van, de mire sarkalja, mire ösztönzi az embert egy ilyen díszpolgári cím? Igen, itt vagyok bajban, mert én bármilyen feladatot kaptam, az lehetett, vagy vállaltam társadalmi munka, vagy szakmai munka, vagy munkahelyi megbízatás. Én mindig próbáltam a legmaximálisabb abbat kihozni belőle. Nekem ez a természetes, hát ha megbíztak, azért gondoltak rá, mert tudták, hogy jó lesz, és a legjobban fogom elvégezni, vagy elvégeztetni. És gondolkoztam, hogy tudom ezt még jobban, még többet, hogy tudok még többet rátenni. Már van, ugye a terasznál mondtam, hogy van megint ötletem, dolgozókkal megint leülni, szakmailag fejleszteni őket, tovább képezni őket, tovább képeztetni őket, és a vendégeknek minél jobban megfelelni. Most érzem, mikor kitüntetést megtudták, hogy kaptam, vagy most még többen, hogy a mozaik újságban is megjelent, és kapok e-maileket, vagy telefonon gratulálnak, és én mondom nekik, főleg ilyen intézmény vezetői, vagy aki többször volt vendég, hogy én ezt
nektek köszönhetem, mert ti fordultatok hozzá a megbízatással, azt a munkát mi elvégeztük, és ti dicsérőleg mondtátok tovább, az a munka jó volt, és még egyszer jöttetek, még egyszer, vagy jöttek, hanem dicsértetek, és a dicséret jutott el odáig, hogy tudtak róla a városvezetői, és én ezt nekik, a vendégeknek köszönhetem, akik ilyen feladatokat rám bíztak, és várom tőlük további megbízatást, további feladatokat, és még jobban elvégezni, még valami pluszt hozzátenni. Én mindehhez kívánok nagyon eredményes és sikeres munkát, és nagyon sok erőt és egészséget, és még egyszer szívből gratulálok a kitüntetésre. Köszönöm szépen. Köszönöm, Lövei úr, hogy itt volt velünk, és elfogadta a meghívásunkat. Kedves nézőink, a mai Presszó négy szemköz című műsorunk hamarosan véget ér, de ne felejtjék, hogy jövő héten kedden újra lesz folytatás. 17:30 ugyanilyen rendkívül izgalmas és színes témákkal várjuk Önöket. Én további kellemes szép délutánt, jó pihenést kívánok Önöknek, viszontlátásra.